Vannak dolgok, amiről még a szavakat jól forgatók is nehezen beszélnek. Ezek közé tartozik a holokauszt. Az, hogy több mint 400 000 magyarországi zsidót zártak gyűjtőtáborokba és hurcoltak el. Igaz, tudjuk, hogy ezekben az időkben nem csak a zsidókat üldözték, hanem a romákat, a fogyatékkal élőket, a homoszexuálisokat és a rendszer politikai ellenségeit is. Erről, vagyis az idén 70 éve történtekről meséltek a Nemes Nagy Ágnes Művészeti Szakközépiskola diákjai Budaörsön. Az I.S. gimnáziumban mutatták be a Halálra táncoltatott lány című balladát. A gazdag bírólányt a szegény legény a bálba kéreti, majd féltékenységből halálra táncoltatja. Ez a rövid története annak a népballadának, melyet a budaörsi tanodába is járó Nemes Nagy Ágnes Művészeti Szakközépiskola diákjai adaptáltak még tavaly a Nemzeti Színház ballada pályázatára. A produkciót azóta már nagy sikerrel többször előadták itthon és külföldön is, legutóbb pedig az I.S. Gyula gimnáziumban a holokauszt 70. évfordulója alkalmából a felejtés és a közöny ellen léptek fel a gazdag szimbolikájú táncballadával. Nem hinném, hogy a jól éreztem magam kifejezés itt megfelelne, mert egy ilyen előadás közben szomorú az ember általában. De attól maga az előadást élveztem, mert örülök, hogy megmutathatom az embereknek, hogy ilyen volt, és hogy ezt nem szabad többször megtenni. Milyen volt ilyen megalázott, kiszolgáltatott szerepben lenni? Hát nagyon beleértük magunkat, és így át tudtuk érezni, hogy milyen volt nekik akkor, és hát nem kellemes érzés, sőt, kifejezetten rossz, és nagyon nehéz elhinni, hogy ilyet tettek emberekkel, és ez kegyetlen. A holokauszt a náci Németország által ellenőrzött területeken a II. Világháború alatt végrehajtott népirtás neve, melynek körülbelül 6 millió európai zsidó és 600 000 cigány esett áldozatául. A halálra táncoltatott lány balladája az akkori és a jelen társadalmak problémáiról is mesél. Az erőszak, a kiszolgáltatottság, a közömbösség és cinkosság mind jelen van a műben. Nagyon erős szimbólumok voltak a táncban, a kötél, ahogy a fekete ruhás lányok eltakarják a szemüket. Sok mindent bele lehet gondolni, de milyen koncepcióval vagy milyen elképzeléssel készült ez? Mindenképpen fontosnak találtuk azt, hogy a mai kornak megfelelő legyen. Tehát ugye 70 évvel ezelőtt történt ez a rettenetes tragédia, a holokauszt, zsidók, cigányok és mindenféle identitású embereket gyilkoltak meg csak az identitásuk miatt, és nekünk ezt fel kellett dolgozni a mai állapotok szerint. És nem véletlen, hogy itt a férfiak, akik megjelenítették a férfiakat, folyamatosan ütötték, vágták, rugdosták a nőket. Hát a mai korra is egyébként el lehet mondani, hogy nagyon sok esetben a kisebbségek, és ebben az esetben a nők voltak a kisebbség, azok, akiket bántani lehet, akik nem tudják magukat megvédeni. Megjelenítettük, hogy a mai korban is vannak ilyen kisebbségek, és nem szabad azt gondolni, hogy csak 70 évvel ezelőtt bántották az embereket az identitásuk miatt. Ma is, a mai korban is, itt a kortársaink és a mostani időszakban is vannak olyan emberek, akiket sajnos bántalmaznak. Ti is a holokausztra emlékeztek ezzel az előadással, vagy a jelen életetekre is le tudjátok-e fordítani?
Én mindkettőre gondolok, és nem csak én, hanem én úgy gondolom, hogy még nagyon sok ember, aki az életébe kapott valami negatív dolgot, vagy rossz történt vele, az át tudja gondolni, és át tudja forgatni a saját szemszögéből is, és nem csak a régi, hanem a mai életben is, hogy ma mit jelent a rossz, és akkor mit jelentett. Nagyon sokféle táncot láttunk, volt benne klasszikus balett, modern tánc, talán néptánc is. Ez mennyire volt nehéz? Mennyire volt nehéz koreográfia? Hát nehéz volt megtanulni, igyekeznünk is kellett, ugye, mert nem volt olyan nagyon sok időre, de szerintem nagyon jól megoldottuk a dolgot. Valaki most kezdett néptáncolni, valaki most kezdte a balettet, és szerintem egész jól összehoztuk ahhoz képest, hogy valakinek ez az első.